Sok szeretettel üdvözöllek újból Facebook tagok. Yeah. És kérem szépen megint mondok egy pár mondatot innen a BFC-ből. Hát kérem szépen, kezdődik az új iskolai év. Jönnek megint új diáklányok tornázni. Természetes dolog, hogy adok nekik kedvezményeket, igen. Úgyhogy sok szeretettel várom őket. És megmagyarázom, hogy mit hogyan kell csinálni. Vannak olyanok is köztük, akik már jártak valamilyen hintahelyiségekbe, igen. Még esetleg a Klememboccal gyerekparkba is, ugye. És még a gyerekkori élmények ott vannak az észben. Tehát ösztönösen csinálnak valamiféle ilyen kalimpállást. Igen. Eljönnek ide, én itt megmutatom, hogy hogyan kell csinálni igen, gyakorlatokat, és nagy élményben lesz részük a gyermekeknek, igen. Lehet mérleteket is váltani, úgy még olcsóbb, igen. Kell most jelentkezni, amíg még van pár hely, ugye, mert rövidesen aztán megtelik. Nyitvatartás, azt tudjátok, ugye egész héten 10-től 20 óráig van, szombat, vasárnap 10-től 2-ig. Olyan gyerekek vannak, akik mindenféle ösztönszerűleg csinálnak itten bizonyos gyakorlatokat, és ő azt mondja magáról, hogy ő tudja. És mikor megmagyarázom neki, hogy szakszerűen, hogy erre izomra hogyan kell megterhelni, akkor csodálkozik. Tele 5-6 hibákkal hintáznak, az nem jó. Én kivezetem őket. Na most elárulok megint egy új trendet, igen? Idáig egy 15 évig az volt a trend, hogy fitness gépeken tornázunk. Most megfordult a kocka, újból rájöttek arra, hogy a fitness gépeken nem lehet fejlődni, mert az csak a izomnak a kirajzolására van. Tehát jó a nőknek, meg olyan kezdő gyerecskéknek. De ha komolyabban akar vele foglalkozni, ugye, a testépítészettel, a fitnesszel az ember, akkor oda a súly kell. Tehát visszatértünk 15 év után megint mire? A súlyok. Alfa, omega a súly, nem a gép. Kutya füle, a gép egyenlő a nullával. A nullával. Arnold Schwarzeneggertől kezdve az összes nagy versenyző, az mind súlyokkal csinálja meg a izmot. Izmot csak súllyal lehet megcsinálni, megterheléssel, géppel. Gép egyenlő a nullával. Ugye? Még egyszer hangsúlyozom. Gép az a nulla, az csak kirajzolni van a izomzaton. És aki játsza az eszét, hogy ilyen gép, meg olyan gép, mondom, az nem ért hozzá. Aki azt mondja, hogy hát, milyen súlyok vannak, az igen. Az már jó irányba van. Ugye hoztam úgy gépeket, láncokkal, ugye úgy hívjuk, hogy BFC piercing, ugye, mert a férfinek ott kell kideszíteni magát a nyakába, nézzétek meg a Facebookon, megmutassa ottan egy-két gyermekem, hogyan tornázik a lánccal, meg a Rami is ugye megmutassa, össze van csomagolva egy rakás lánccal, igen, nagy örömökben lesz részlet. Nézzétek meg, a Eddie Wilson is ott van a nagyon pici, igen, tehát nagyon nagy versenyző, Eddie Wilson, ugye? És ott kellene, itt volt a fitnessembe, igen, és megmutatta, hogy hogyan kell piercinggel tornázni, lánccal. 16-20-szor úgy tókálta magát a 50 kilós lánca, mintha nem is lett volna rajta súly. Azért, mert súlyokkal csinálta meg a izmot, nem géppel. Röhögni való. Aki azt mondja, hogy milyen gépjei vannak, hát az egyszerűen nem ért hozzá, az egyenlő a nullával. A nullával. Hát csak menjen hintázni, ahova akar, a gépekre. Igen, abból soha nem lesz izom, soha. Előre még mondom, én 54 éve ezzel foglalkozom, és itt van a kis súlyam a testépítészet. Nagyon sok 10 000 gyermeket kineveltem, nem egyet, 10 000. Jártak hozzá mindenféle versenyzők. Meg jöttek mindenféle nagy sportolók, igen, más államokból, Németország, Franciaország, Angliából jöttek ide Komáromba nyaralni, és az mind megállt én nálam. És az mind súlyjal, komoly súlyokkal foglalkozott.
nem gépek, súlya, súlya. A gépek azok azért vannak, hogy a nőknek, igen, jönnek a nők ide díszíteni, mint a dekoráció, a fitness, igen, milyen szép a nő. Ugye kidíszíti magát, és akkor kérem szépen ő itten eltornázgat egy kicsit a géppel. Kész. Ez így rendben is van, de nem a férfi. Ahogyan? Akkor soha életben nem lesz izom. Soha életben. Arnold Schwarzenegger, ugye? Egész jól néz ki, ugye? Egész jól. Hát kérem szépen, ilyen súlyok, meg gépek, amik vannak itten, háromszöggép, meg ezek a hajlított rudak, meg a bench pressre például, meg a, hogy hívják a bicepsre, igen, a bicepsre, ami van a Arnoldon, még ezek a komoly gépek, igen, meg a súlyok, nem a gép. Ide súlyköl, és attól megnől a izom. Hát Arnold is milyen csúnya, ugye elcsúnyította a testét, elcsúfította izommal, ugye, és világsztár lett belőle. Onnan kell venni a példát, ahol van. Menjetek rá, hogy hívják, a internetre, Google-ba vagy a YouTube-ra, és nézzétek meg ottan Arnoldot, hogy hogyan tornázik. Aztán majd meglássátok, hogy milyen gép van neki ott. Semmilyen. De súly az van annyi, hogy rettenetes sok, igen. Ott esik össze a súlyok között. Súly. Még egyszer mondom. Visszatértünk ahhoz, alapgondolathoz, hogy izmot megint csak súllyal lehet megcsinálni, és megterheléssel. Ugye? Itt vannak például a jó láncok, azokkal mindent lehet. Lehet vele hátizmot csinálni, lehet bicepszet, lehet tricepszet csinálni, kérem szépen, lehet vele gugolást csinálni, lehet vele nyomást padon csinálni, és így tovább, és így tovább. Gyertek le a BRC-be, nagy öröm részletekben. Megmutatom, mit hogyan. Igen. Sljedeće vas vitam, váženi športovi prijatelji, ano, dječata. A sljedeće vas pozivam znovu do BFC. Ano, BFC sa nachádza v Komárne na ulici Ötvösa, v budove centra, ano. Prosím vás pekne, mám to otvorené každý deň od 10. do 20. hodiny, v sobotu, v nedeľu tiež od 10. do 14. Áno, pre nových členov, áno, pri nových, úplne nových 14-15 ročných dávame aj zľavy, áno. A keď si kúpite permanentky, áno, tak tiež máte zľavy, áno. A popri tom ešte zadarmo vám odborné rady dávam. Odborné, aby ste bez chýb cvičili. Samozrejme, že BFC, áno, je veľmi veľa činiek, áno, pár strojov tiež. Týchto pár strojov bohate dostačujúce pre ženy, áno, lebo pre ženy na vyrysovanie svázov toto je dostačujúce, áno. A nie bežiaci pás, a takýto sprostosti treba hľadať, lebo bežiaci pás to je vonku. Bez bežiaceho pásu treba v prírode zabehať, áno, v prírode. Je čerstvý vzduch, nie v telocviku treba behať na bežiacom páse, áno. Tam sa aj tak nevyvíjate, to je nič, to je len akurát na vyrysovanie, aj bicykel, len na rozcvičku a na vyrysovanie, áno. Ale keď chcete mať perfektné telo, áno, a chcete byť sex bombami, tak prosím vás, nech sa páči, tu je možnosť. Ja vám ukážem, ako treba, áno, s ľahkými záťažmi a tak ďalej. Perfektné telo. Však tu mi podievali dievčatá, ešte aj manekinky a tak ďalej a tieto pretekárky, fitness pretekárky a to všetko u mňa cvičilo a ja som ich pripravoval na súťaž. Treba sem dojsť, posledne sa uvidíte, že jakým spôsobom sa dá nacvičiť. Ja vám ukážem všetké cviky, na všetké proporcie, áno, anatómiu ovládam, tuto je všetko v maličku. Takže ja vám ukážem, ako treba správne cvičiť. Sem ku mne chodievali aj dievčatá, celé triedy, áno, pani Barakiovou a tak ďalej, všetkými proste učiteľkami a učiteľmi týchto telocviku, áno, a ja som celé hodiny odviedol, treba sa ísť, áno. Normálne som eventuálne s celými dievčatami, s chlapcami tiež, áno, s malými činkami. Znovu sme došli na to, áno, že proste po 15 rokoch, že svaly sa robia, áno, s činkami, nie so strojmi. Ešte raz vyrazím. Nástroje sa ojdajú, áno, to je pre ženy, pre rysovanie. Arnold Schwarzenegger v živote žiadny stroj nepoužíval. Maximálne bradlá, hrazda, áno, to boli stroje a činky. Také stroj, však činka stroj, áno, tu sú potom ďalej reťaze, áno, tak ich nazývam, že piercing, áno, to je nie len ozdoba, áno, lebo teplí si ozdobí čo? Tuto nos, ozdobí si tuto čelo, áno, ale poriadne silný chlap si ozdobí čo?
dá si to do krku a vytlačí sa s tým 50 alebo 100 kg reťazov. Áno, nech sa páči, pozrite sa prosím vás pekne na Beneš Fitness Center YouTube. Áno, a uvidíte, že Rami ako cvičí s piercingom, má 50-60 kg piercingov a má ešte 4 piercingy v krku. Jazdne 100 kg, áno, a s tým sa vytláčal. Alebo Eddie Wilson, ktorý je pretekár, áno, svetoznámy špička, áno, ako cvičí s týmito piercingami, DFC piercingami, áno, toto, reťazmi. A to sú ťažké reťaze. Dá si tam 50 kg do krku a vytláča sa s tým, alebo vyťahuje sa tam, prosím vás pekne, na hrazde. Alebo napravde sa vytláča. No, toto patrí oné chlapovi, nie oné, jak tepli sa vyzdobia nejaký vták a potom ako vyzerá, ako. S tým pádom už má sval? Nemá. To je vyzdobený vták, jak papagaj. No, tam sa nemusí vyzdobiť, tam musí byť silný, nie? Takto. Takto. Príďte sem, prosím, ja vás viedem, z omylu ukážem vám, ako treba poriadne cvičiť. Áno, no, som na Facebooku tiež, ja neviem čo to je, ale chlapci vedia, takže dávajú ma na internet, áno, tam mám 60, viac než 70 programov, áno, a tam mám aj maďarčina, slovenčina nahraté, prosím, a uvidíte, alebo dojdete sem osobne, áno, a ja vám ukážem všetké cviky, všetké. Keď chce volať kto na fitness cvičiť, tak bude na fitness. Keď chce volať kto na bodybuilding, áno, tak nech sa páči, ukážem mu, ako treba na bodybuilding cvičiť, áno. Sem veľmi rádi chodia chlapci, dievčatá, pretože dostávajú odborné rady, počas zadarmo, áno. Nie osobný tréner, ja som majster tréner. Nech sem dojde osobný tréner, ja ich vyvediem z omylu, lebo aj tieto veci, niektoré špatné. Ja im ukážem, ako treba poriadne zacvičiť, áno. Takže tak, naučil som už viac pretekárov. 10 000 ľudí počas tých 54 rokov. Každý ma pozná v komáde, každý. Takže treba sem dojsť. A ja vám ukážem, ako treba. No, takže po 15 rokov, nechcem sa zopakovať, ešte raz to poviem, áno, došli na to konečne, že od strojov nerastú svaly. Nerastú. Od cvičenia na strojov nerastú svaly. Zaujímavé. A to potrebuje 15 rokov, aby to pochopili. 15 rokov. Všelijaké stroje vyrábali na týchto závodoch. Prečo? To je dobrý biznis. Dobrý biznis, áno. A tí, ktorí sa v tom nevyznajú, tak nakúpili stroje. Áno, nakúpili. A čo má z toho? Sú niektoré stojí tak špatne vyhotovené, že proste v tých jednoduchých týchto polohách nevie si normálne nájsť a ona natrhne si sval, alebo natiahne si rameno, lebo špatne je to vyhotovené z hľadiska konštrukčného. Dojdete sem, ja vám ukážem, aké chyby vyskytnú. Áno, na týchto jednotlivých strojoch. Takže preto vám hovorím ešte raz, konečne už došli na to, že keď svaly budujeme, tak tam treba činky. A stále činky. Takže to je dôležité, aby bolo v telocvični kopa činiek. Áno, ja mám viac než 70 párov činiek. A keď to nestačí, tak ešte donesiem za vagón činiek. Áno, aby ste cvičili tak, že aby vám rastli svaly. Tak toto by som vám chcel povedať, áno. A pre 14-15 ročných, ktorí sem dojdú, áno, tým dám ešte väčšie zľavy, aby proste mohli tu chodiť, cvičiť, áno. A nie zo sprostostami sa zapodievali, ale správnym cvičením, vo fitke. Nech sa páči, tak srdečne vás pozývam do BFC, áno, ešte raz. A odovzdajte tieto vedomosti potom aj ďalším, áno, ďalej, alebo pošlete prosím vás na Facebooku, áno, vaše pozdravy kamarádom, kamarátkam a tak ďalej, aby vedeli, že kde je BFC, áno, a nech navštívia. Srdečne vás očakávam, ďakujem pekne, ahoj.